indítunk egy videót. Jó. Na, akkor már most már 40 percen, ez a negyedik 10 percet indítom, hát nagyon sajnálom. Azt mondja, hogy mi van még itt? Jó, akkor most elkezdem megcsinálni a tesztet. Ja, annyi, hogy mit tudom én, meg azt megnézem, hogy a kijelentőben ezt a feladatot megcsinálja, akkor ugye küld, és ez a kiírás és írás a következő feladatra, itt nincs itt ilyen, hiszen mi nem csináltam meg a tesztet. Tehát látod, tehát, tehát kétfajta tanuló van. Ha erre ráklikkelek, hogy küld, csak ennyi, hogy küld, akkor kiírja azt, hogy akkor ráugrott a következő feladatra, ami helytelen, ki kellett volna írni, hogy a levelet megkaptuk, válasszák ki egy másik feladatot a baloldali tartalomjegyzékből, vagy csináld meg a tesztet, ugye? Hiszen most olyan diák van, akinek nincsen tesztje megcsinálva. Oké, akkor most az a diák leszek, aki elkezdi a tesztjét, és megint projektet, nem, elkezdem a tesztet csinálni, jó? Teszt elkezdése, és akkor légy szíves, viszont ez itt, már ezt korábban nem mondtam, úgyhogy nem is térek ki rá, jó. De az lenne a legszebb, hogyha ráklikkel a tesztre, akkor az a kéz eleve nincs itt, és akkor így szépen csak ezt látja így összecsukva. Na, akkor azt mondja, hogy jó, mi a célod, boldogulás, 31 nap alatt akarom elérni, teszt indítása, 6 kérdés van akkor. 6 kérdés? Boldogulásig? Ez hogy lehet? Van a kijelentőről egy kérdés. Igen, 6 kérdés, az jó. Na jó, akkor tovább, igen, ezt mondtam, akkor tovább, nem ezt mondtam, tovább. The door is here. Majdnem ezt mondtam, tovább, igen, ezt mondtam, és akkor jön a 5. kérdés, de kiklikkelek belőle, mert megunom, mert megláttok itt valami érdekeset, mit tudom én, azt mondom, hogy ráklikkelek arra, hogy kapcsolat, voilà, mindegy, vissza, mindig ez itt van, akkor hogy csináljam, ráklikkelek arra, hogy rólunk, jó? Nagyon jó, tök jó, és teszt folytatása, csodálatos, és ugyan megy vissza, ja ide, ráklikkel, és akkor eleve itt van a teszt. Hát jó, rendben van, és ez nem probléma, de mondjuk ráklikkelek az azonosságra, és tök jó, és ráklikkelek erre. De érdekes, nem baj, mégis. A lényeg az, hogy a teszt folytatása az így itt van. Tehát, hogy a teszt folytatásra klikkelnék rá, azonosság, így, ráklikkelek a teszt folytatására, és akkor így. És akkor itt van a teszt. Jó van. És akkor azt mondja, hogy akkor ezt mondjuk nem tudom, és akkor ezt tovább, igen, ezt mondtam, jól van, és akkor kiírja, hogy 45%, mi ez, mert hogy az ajánlott tanulás mennyiséggel. Hát nem vagyok meg, hát csak most kezdem az életemet, tehát minden adatot lenulláztam most. Mai napra egy feladat van betervezve, az jó, oké, csak ez nem jó. És akkor a teszt folytatása feladatnak el kéne tűnnie, igaz? Nem olyan, hogy ráklikkelek. Semmi. És akkor most írta ki azt, hogy 2/1. Ez most kicsit nagyon zavaros lett. Tehát miért írja ki ezt, hogy ez egy feladatból megcsináltam 2-t? Fura. És megint nem tudom bezárni a fát. Igen, egyből láttam. Akkor mindegy kinyílik, teljesen az egyből tudom, hogy nem is lehet olyankor bezárni. De ha rákelek a tanulás kezdésére, akkor majd megint lehet. Hát itt van akkor a teszt, és akkor ennyi. Azt elmondom, hogy tehát nem csináltam vele semmi különöset. Semmi különöset, és Zoltán, amikor elkészítesz, kiavítasz valamit, akkor légy, nézzed már meg, hogy működik-e. Tehát nem kell minden szempontból letesztelni, csak egyszerűen lépjél be egy accountként, és nézd meg, és kezd el. Itt éppen leprogramoztad azt a részt, hogy mondjuk hiba jelentés, akkor nézzük, hogy működik-e. Küldjél egy hibát, és nézd meg, hogy utána itt az történik, aminek működnie kell, és akkor ennyi. De még mindig nem értem, hogy miért nekem kell ezt csinálni. Na jó, akkor ennyi volt, akkor hello.